Kettők, ez pedig itt egy kis bemutató videó lenne. Na hát, ugyebár ez nem egy gameplay videó lesz, és nem is egy vlog, hanem ugye megszereztem ezt az eszközt, és ahogy én kipróbáltam, működik is. Ez konkrétan én már kicsomagoltam egy kicsit ezelőtt, ugye egy USB 3D soundos kontroller, hát ez ilyen külön hangkártya úgymond, úgyhogy így működik, hogy ugye van a hangkártya, ami hát egy ilyen pendrive-szerűségbe van belezárva, ennek a végéből van kettő ilyen csatlakozó, az egyik azt hiszem az egyik az a izéhez megy, a hangfalhoz, a másik pedig a mikrofonhoz, és ez így elég jól működik. Én legalábbis most kipróbáltam, megnéztem egy videót, és eléggé szépen adta hangot, bár az lehet, hogy a hangfal hibája. Hogy szépen adja a hangot. És gondolom, hogyha a hangfalat viszi, akkor a mikrofont is. Úgyhogy ugye most a headsetet is visszavittük, mert volt az is, csak most ez tönkrement, vagy nem tudom mi a faszom baja volt neki. Úgyhogy azzal nem tudom, hogy mi van, egyszerűen tönkrement a hang benne, bár szerintem a mikrofon az nem ment tönkre benne, vagy a mikrofon az tényleg nem lehet, lehet, hogy a mikrofon tényleg nem ment benne tönkre, de azért nem baj az, hogyha működik a hanghatás is. Oké. Hát szerintem ennyi lett volna ez a kis videó, úgyhogy már majd nem kamerával, hanem izével fogom venni. Ugye valamilyen felvevő egységgel, erről még nem döntöttem, vagy optionsre gondoltam, vagy valami hasonlóra. Frepszel nem akarom, mert az úgy lelassítja a gépet, meg a hangot se veszi. Úgyhogy vagy Fraps, vagy valami hasonló, vagy Fraps, mondom options, vagy valami hasonlóra gondoltam. Úgyhogy ennyi lett volna mára. Várhatjátok már az új fajta videókat. Ez nem kamerával fogom már venni, hanem ugye valamilyen felvevő programmal. Úgyhogy ennyi lett volna mára. Sziasztok!